Azt mondja, felé áll a pöcök. És ugye mondjak valami nagyon jót. Ez már az adásba megy. Te gonosz. Hát remélem, hogy nem haladszik bele azért kétszer, majd így a nevetés a mikrofonban az eléggé hangos. Én megpróbálok halkan nevetni, szóval csak ha. Jó, hát a jó a vicc, én nem tudom visszafogni magam. Bocsánat. Itt. Nem baj. Annyit mindenki kibír. Na, hát üdvözlünk mindenkit itt basszus, ez most a hanyadik? Harmadik, ugye negyedik? Officiál negyedik, de adásban harmadik, úgyhogy... Harmadik adás van fönt, most kerül föl, úgyhogy szépen köszönjük mindenkinek, itt tudtunk ideig. Hello mindenki! Kicsit megpróbáltunk újítani a hétköznapot podcastbe, hát meglátjuk mennyi sikerrel, már most itt azért egy órát elcseszekedtem én is még a hangtechnikával. Igen, és én még nem férek hozzá, majd legközelebb majd legközelebb hozzáférsz, majd megpróbálok az effektekbe. Igen, vannak most már jó kis effektjeink, úgyhogy mindenki majd nevethet kifele minket rendesen. Úgyhogy na, mindegyik kezeből térjünk is bele a dolgokba, mert ugye most mióta? 2 hónapja szerintem már nem? Hát igen, sűrű volt a nyár vége, úgyhogy egy kicsit megcsúszott ez az egész, de jól esett, köszi, cukik vagytok, hogy írtátok páran, hogy lesz-e még, meg ne hagyjuk abba, úgyhogy köszi, puszi mindenkinek. Igen, meg azért, hogy nyárról van szó, ugye neked nagyon sok volt most az ilyen falunapok, meg... Igen, meg mindenféle családi rendezvény, meg hagyományőrző rendezvény, meg mindenféle iszonyat sok rendezvény, és akkor így beszéltünk is arról, hogy majd beszélünk a jó nyári élményekről, fesztiválokról, hogy visszaemlékezés. Most már kommentbe ezt, hogy milyen nyári így a fesztiválok ugye lementek, és akkor erről is lehetne egy kicsit beszélni, milyen nyári élmények vannak. Igen, most már kellőképpen hideg van ahhoz, hogy jó lessen visszagondolni nosztalgiával arra, amikor ilyen tűző melegben, esőben, sárban ugrálva a koncertek előtt vadul az ember. Ja. Mondjuk nekem ilyen sáros koncertek. Én nem tudom hogy a koncertre mentem, én nem szerettem a kültéri koncerteket. Nem nagyon voltál? Egy alkalommal voltam így kültéri koncerten, amire úgy mentem, hogy saját akaratomból. Tehát ez most többire kényszerítettek. Nem az, hogy kényszerítettek, de itt, hogyha én rokonoknál voltam, akkor például én Deákbél Gyula koncerten egyszer úgy voltam a Tabánba, hogy tehát ott unokatesóméknál voltam nyaralni, és akkor ők mondták, hogy hát menjünk már, én meg nézd, kurva anyád, mi az, hogy Tabán, azt se tudom, hogy mi az érted. Mondták, hogy van Deákbél Gyula. Jó, akkor mondom, menjünk, jó, nézzük meg, de hát arra vagyok büszke, hogy igazából eljutottam egy Török Ádám és Mini koncertre, mert az is volt ott, és nekem az ott tetszett meg. Azóta Csórikám az már meghalt, ugye, de így büszke vagyok, hogy legalább egyszer láthattam, meg hallhattam őt élőbe, aki nem tudja, miről van szó, keressen rá Török Ádám és a Mini. Na, erre rákeresek én is, mert annyira valami ismerős, csak most nem tudok zenét kötni hozzá. Valami hajós száma van neki, ami kurva jó neki. Azt a rohadt, nem tudom, valami gőzös, hogy nem tudom. Mindegy, megkeressük meg. Nem a megye gőzös kanizsára, szóval ne hagyjuk itt valaki az keverjen. Minden falunapon előfordul, hogy lagziba. Inkább. Na mondjuk, én így esküvőt fotózok, én hála az égnek egyszer se hallottam a megye gőzöst, egy esküvőn se, úgyhogy... Nem voltál még akkor jó lagziba. Fotózni. Amúgy azt hozzáteszem, hogy eddig, ahol voltam ilyen lagzikon, hát nem ez a falusi lagzi volt, tehát nyilvánvalóan nem hiába. Jaj, tehát hát persze. Igen, az ahol ilyen jó van az új lagzi van, ott fotózak az, aki fotózni akar. Hát teljesen más egy ilyen városi lagzi, meg egy ilyen persze, az elegáns, az a rendezvény szervezővel, meg hát minden. Meg most figyelj, most egy falusi lagziban mi szól általában? Van egy szintetizátoros, meg egy basszusgitáros, esetleg egy gitáros, és akkor nyomatják ott a régi klasszikusokat, egy városiban, meg hát megy a DJ bácsi, DJ. Az nekem olyan furcsa volt, amikor először voltam ilyen lagziba, például egy ilyen tóparton, tudod, felállították a szép fehér sátrat, gyönyörű elegáns díszítés, mindenkinek névjegykártyás helye volt, és akkor így ment a diszkó, és ott így végül is tök jó. Csak mondom, én ehhez a 2 jobbra, 2 balra rokonoktól tanulunk táncolni, vonatozást, meg kacsatánc, meg
Ja, egyebek. kacsatánc. Az az igazi amikor gyerek jó voltam, az falusi. kacsatánc, az ment rendesen. Hát nekem gyerekként lagziba Gedeon bácsi volt a kedvenc nótám. Én mindig azt mentem minden lagziba kérni Hú, erről van egy csúnya emlékem a Gedeon bácsiról. Nem szeretem. Volt farsangi bál, még általános iskolás voltam, és egyszer, hát ott persze, csináljuk meg a Gedeon bácsit, ilyen csoportos felvonulásban volt egy srác, és ő Annak volt öltöztetek be? Hát Gedeon bácsinak költözött be az egyik srác, aki mellesleg a leglányosabb, és hát meleghajlamú volt, tehát nem tudom miért pont öltöztették be Gedeon bácsinak. Hát a csajoknak bejönnek a női jegyű amúgy igen, pasik, szerették szép őt a nagy lányok. szemöldök, hosszú dúshaj, egyebek. Várjál, és Igen. a férfiak, a fiúk, mi fiúk öltöztünk be nőknek. Azok Na, jó tehát 2024-ben ez most olyat menne, hogy az általános iskolás fiúkat beöltöztetik lányok, tehát ez nem a szülők azok így rondítottak volna mindent le. Szerintem ott már tanár az nem maradt volna életbe, de mi voltunk a lányok, és hát parókát, hát ki hogy csinált? Hát nekem madzag ilyen fonálból, meg mitől meg volt felmosó. Kb. Úgy néztem ki amúgy, mint egy elbaszott felmosó. És a legjobb a vége volt, amikor meghajoltunk. Így hajoltunk, és akkor így a parók az így le róla. Ja, azt hittem, ilyen kis elegáns pukedít. Ez nagyon jó, én nagyon bírom, amikor így kisgyerekek beöltöznek, öcsémék voltak, így biztos megvan neked az a sztori, már valószínűleg szóba kerül, talán a fényképet is láttad, ha nem, majd megmutatom. Nem hiszem. Az zseniális, hogy a fiúk beöltöztek lányoknak, és táncoltak. Szóval az én barátnőm azért nagyon ilyen tip-top csajsz, és az öccsét úgy kikerázta, hogy nagyon, nagyon kikerázta öccsét, úgy nézett ki, hogy tiszta, dizájnos sérója, be volt lőve minden. Én öcsém kisgyerekként szép nagy kék szemeivel, ilyen csillogó tekintet, göndör barna paróka, és hát ott állnak a büfénél már a szám után, és akkor iszogatják a kólájukat. Erre oda megy egy nagyobb srác hozzá, sziasztok lányok, mit isztok? Megfordultak, és akkor az egyik gyerek így direkt elmélyítette a hangját, én egy kólát kérek. És akkor erre így... Na, meg kisgyerekek. Srácnak így a gatyájába kb. Ez. Ja, hát hátulról egész jól néztek ki, messziről, sötétben, félhomályban. Jézus Isten. Nagyon jó pofa, de amit akartam mondani, így a koncertről jutott eszembe, hogy ez nem akartál elmenni koncertre. Egyszer mi is eljutottunk nővéremmel olyan koncertre, amiről hát nem tudtuk, hogy hova megyünk. Nővérem akkor költözött haza, és akkor anyám befizetett minket, hogy menjetek el Pestre, majd program lesz, érezzétek jól magatok, legyetek egy kicsit együtt. Jó, mi megörültünk nekik, én kis kamasz, nővérem már aztán 18 elmúlt, és megyünk Pestre, buszos kirándulás, tudod, ilyen mamókákkal. Mit tudtuk, hogy mi hogy hova megyünk, elvisznek, az a lényeg. És akkor aréna, azt hiszem, az a baromi nagy csarnok, és úgy kb. Félig tele is volt, hogy a másik fele le volt zárva, azt a mennyi ember, lent volt egy tánctér, az is tele, ilyen ülős koncert, inkább székek voltak, mi fönt ültünk valahol a közepén, mit tudom, egy kis színpadot lent. Ha már ülni kell, ott már furcsaságok vannak. Jó, hát akkor még nem voltak elvárásaim, szóval mostanában alakult ki felnőttként, hogy azért az ülőkoncert jó zenével nagyon fura, hogyha komoly zene, akkor oké. De na mindegy, ott elüldögéltünk körbe idősek, nem tűnt fel semmi, nem tudtuk, hogy mi lesz. Azt mondták, valami koncert. Elindul egy ilyen lagzis előzenekar. Azt akartam mondani, hogy a Egyházi, azt, hogy hú. Nem az, ez a tipikus lagzi zene, szintetizátoros csávó, mi meg ott röhögtünk, hogy mi lesz itt, lagzi, vagy mi van? A scooter falusi módra, te, scooter. Na hát jó, lement ez, oké, akkor csak nem ez volt a főműsor, bejöttek kordáék. A két kamasz összenéz, úristen, hova kerültünk? Jézus Mária, hogy fogtuk a fénket, csúsztunk le a székben, hogy anyám, hova küldtél minket? Jézusom, Jézusom! Hát igen, egy kicsit ciki volt, aztán így elindul a zene. Ezt ismerem.
Következő, hát ezt én is ismerem. Elkezdtünk ott énekelni, hát azt a sírva, röhögést, hogy mi minden számot tudunk, hát végül is akkor az nem olyan ciki, úgyhogy ott szerettük meg Korda bácsiékat, úgyhogy azóta már nem ciki. Sőt, azóta már nagyon nem ciki, mióta újra feljöttek. Várjál, akkor magasba ültetek. Aha. Hát nekem egyszerű lett volna a reakcióm. Fogtam volna előre elkezdtem volna szaladni le fel a lépcsőn, és hogy le onnan a mélybe, szerintem. Tök jó volt, élvezted volna. Végén már nem volt szink, jót hoztunk ki belőle. Nem tudom, a Pap Lászlóba volt, ezt mondod? A fedett? Igen. De várj, ez akkor meg volt már? Meg. Biztos? Az UFO. Az UFO. Akkor ott a az ősvezértere. Az ősvezértere fele van. Várjál, nem, valahol. Keleti, meg tőle jövünk, és akkor körút széle. Asztória, meg mit tudom, mi stadionok. Igen, stadionok. Na, azaz. Ősvezértere felé van. Azért mondom, arra fele megy az a metró. Milyen ősvezér? Ősvezér, az... Ja, nem, jó, semmi. Rég voltam be, biztos, nem dumálok, mert nekem még mindig Moszkva tér. Úgyhogy... Nem, az a másik pár. Az a másik, azok már régen nincsenek. Ne, ilyenekben nem megyünk bele. Igen, szóval ősvezértere, és azért is tudom, mert én is jártam a Pap Lászlóba, és nekem mindig az ősvezérteréről jutottam úgy eszembe, hogy hova kell menni. Tehát, hogy melyik metróra kell felszállni. Ja, értem. Na mindegy, és én Pap Lászlóba 2-szer voltam. Egyszer ugye feleségemmel volt, nem, faszt 3-szor, bocsánat. 9. 3-szor voltam. Most azt hittem, hogy 4-szer is leszek, de nem, jövőre a Puskásba megyünk. Voltunk egyszer Hans Zimmer koncerten feleségemmel. Utána voltunk a World of Hans Zimmer koncerten, amire annyira nem az még jobb lehetett. Nem, az nem volt jó. Annyira nem volt jó, mert nem ő zenélt, hanem volt egy szimfonikus zenekar, hát akik végül is az ő zenészei is voltak, de nélkül leléptek fel, és másabb volt nem volt olyan minőségű, szerintem kicsit rosszabb zenéket is adtak elő. Mármint, hogy rossz számokat válogattak, rossz dalokat, vagy... Meg máshogy is adták elő őket, mert a Hans Zimmer koncerten egy kicsit olyan populárisabb változatba adták elő, és a következő? A másik, amin meg egyedül voltam, akkor még nem ismertem feleségemet, az akkor Rammstein koncerten voltam. Na de akkor úgy voltam, hogy este 7-kor volt a kapunyitás. A tesó még voltak nemrég Rammstein koncerten, hátul küldött videókat, Isten, de jó lehetett. Hátul, de jó, én elsősorban. Hát na igen, ők hátul voltak, és mondom, úristen, én ott ugráltam volna az elején. Na jó, azért nem merek bemenni a pogózó rockerek közé. Figyelj, hogy na ezt most mindenkinek mondom, kérem jó, szépen. Tehát hogyha, közérdekű közlemény, jó? Igen. Szóval, tehát, hogyha elmész egy metal koncertre, soha ne középre menj, soha ne a negyedéhez, vagy hogy mondjam, tehát legelőre menjél. Igen, a kordonhoz. Legelőre menjél, mert ott nincs pogó. Nincs pogó. Nincs. Igen, a Hogyha nagyon jó, elmész egy Cannibal Corpse-ra, ahol kb. Nem tudom, dugják egymást az emberek, ott lehet, hogy találkozol. Bármi is előfordul. Ott lehet, hogy elől ugyanúgy van pogó valamilyen szinten, de ott legalább kapsz levegőt. Igen, meg ott ki tudod magad szedetni. Azért, aki ki tudja magát szedetni már a harmadik sorból, egy ultra nagy pogó közepette a biztonságiakkal, tehát akkor 2 kezemet összeteszem, akkor diploma, meg minden adok. Gyerekkoromban, mikor 12 éves voltam, amikor először... most volt 1 éve, nem? ja, tegnap előtt. Első koncertélményem, itt Gyarmaton. 12, és várjál, mi volt? Jaj, melyik az együttes? Jaj, de gyorsan akartam mondani. TNT koncerten voltunk. Abba van a kopasz csávó, ugye? Azt hiszem a TNT, igen, és gondolom, hogy az élmény kirobbanó volt. Igen, hát volt... Jó,
Igen, kis taknyos csitrik voltunk, és igen, és te volt osztálytársam, hogy a kopasz csávó megfogta a kezem, soha többé nem mosok kezet, és voltak ilyenek. Viszont a végén, ugye nem tudom már hol voltunk, ilyen kis zsúfolt terem, és hát özönlöttünk kifelé, és hát mint jó gyerekek, megpróbáljuk megvárni egymást, én álltam a tömegbe, és hodort a tömeg, meg vitt, és lejtettem valamit, azt hiszem. Ja, tanárnők is voltak, hogy ők voltak a felnőtt kísérőink, és hogy lehajoltam valamiért, hogy lejtettem. És akkor fölöttem meg zúdul a tömeg, a tanárnő az olyaszt a riadt arcot, hogy úgy kapott fel, mintha a fuldoklót mentett volna ki a vízből, ne csinálják még egyszer, úristen, itt eltaposnak, nem veszünk készre, rád lépnek, valami történik, Jézus Mária. Igen. Hát, igen, özönlött a tömeg tényleg. Akkor még menő volt. Nem az csak, hogy eltapostak egy TRT koncerten, amikor én a Rammstein koncerten voltam, úgy tényleg, mert még rá akartam térni, tehát, hogy ugye reggel 9-kor én már ott voltam, hülye Rammstein fanatikus barom, és hát akkor az voltam. És hánykor kezdődött? És este 7-kor kezdődött, várjál. Reggel 9-re ott voltam a stadionnál, nem volt még ott senki. Mondom, nincs ott senki, megyek egy kört a stadion körül. Persze. Megyek egy kört. Tudod, megnézem, hogy milyen ott a hely, stb. Mondom, hadd mozogjak már, ne reggelről ott álljak a kapuba, mint valami hülye gyerek. Visszajöttem, és már ott állt még egy gyerek. És várja. És utána, amikor én a koncert után megnéztem, volt egy ilyen fan oldal. Gyerek odaírta, hogy én vagyok a legnagyobb Rammstein fan. Én voltam ott először, én meg így a kurva. Várj, nem, ezt nem jól adtam, ezt így. A kurva anyád! Köszönjük. Jó van, na, megpróbálom ezt visszafogni, csak most új a technika aztán. Na, megpróbálom minden gombot végig kell nyomkodni egy stream alatt. Igen, mert mindegyik tűz. És az úgy voltam vele, az anyádat, mondom, én ott voltam, csak én mentem egy kört, erről nem tudsz, de este kikapta meg, vagy kikapta el a pengetőt? Hát persze, hogy én voltam. És hogy lehajoltam a tömegbe. Pedig megmondta a tanárnéném, hogy olyat nem szabad csinálni, mert nagyon veszélyes. Hát a kezemen azért taposott pár bakancs, de meg volt a pengető. Na mindegy, mai napig megvan. Úgyhogy az nekem egy nagy élmény volt, és amúgy nem tudom én koncertekről, meg Barbanegrába is voltam, amilyen fedett hely, ott egy dobverőt kaptam el, meg egy repertoáros papír. Nagyon ügyesen gyűjtögetsz. Én gyűjtögetek csak csajokról mondják, hogy ilyen gyűjtögető típusok. Jó van, azért más basszus egy ilyen dolgot összegyűjteni, meg mit tudom én, miket gyűjteni? Cipőket, mondjuk a lányok a cipőket gyűjtik. Nem tudom, nekem anyjakáim vannak itt a vitrínben. Akár. Most mindenki, ki mit szeret amúgy? Igen, amúgy mindenkinek kell, nem tudom, ez ilyen emberi túlélő ösztön, hogy össze kell gyűjtögetni belőle sokat, mert bármi történhet. Meg falun ez nagyon megy szerintem inkább. Figyelj, de van az a fajta ember, szerintem még mindig jobb egy koncertről valamit összegyűjtened ilyen tárgyformájában, mert több emléket fog számodra tartalmazni, mint hogy az, hogy most, amit ugye a legtöbb ember is csinál manapság, elmegy a koncertre, és hogyan éli meg a koncertet, felveszi telefonnal az egészet. De az tény is való, hogy ezt nem is tudom, mikor szoktam le. Egy-két videót csináltam, aztán rájöttem egy-két pár alkalom után, hogy azt én nem soha nem nézem vissza. És aztán, ha csináltam videót, akkor csak azért, hogy elküldjem valakinek, hogy nézd, mi megy a számunk, vagy valami. Hát igen, van aki már live-ba tolja ezeket is, de... Azt nem tudom. Azt nem tudom megérteni. Olyan gyorsan leszoktam erről. Nem tudom. A vacak telefonommal csinálni valami béna videót. Jó, lehet csinálni egyet, mert az is emlék valamilyen szinten, de... De sose nézed vissza. Én visszanéztem. Amikor úgy voltam, hogy ez megvan, és akkor így nézzük már meg. A YouTube-on találtam fönt egyszer a Barbanegrás videót, ahol voltunk ismerősömmel, és nézem a videót, és akkor ott vagyunk! Na igen, és az sokkal jobb, és bármilyen rendezvényen én is leszoktam arról, hogy fényképeket készítgessek, mert van ott elég fotós, minek majd kikeresem a végén, hát ha lesz valami, vagy valaki rajta, és akkor így örülünk neki. Hát amúgy, ja. És, na de egyébként jó, hogy azért köszi egyébként, most hirtelen nem tudom, majd kiírta a kommentbe ezt, hogy beszéljünk egy kicsit a fesztiválokról, mert ugye mostani
ilyen tehát, nem olyan régi élmények nincsenek. Tehát Hát, új élmények nincsenek, inkább a régebbiek. Igen, de jó a nosztalgia. De nekem már van jövőbeli élményem is. Időutazó évben. lettél, hogy Nem. jövőbeli élményed van? Na, ezt Hát a jövőbeli egyik esemény is már egy élmény, hogy tudom, hogy megyek oda mi? feleségemmel Imagine Dragons koncertre. Nem, mikor? Még van jegy. És amúgy az állójegy a színpadhoz Hát is. ugye, hogy azon nem Hallod? lehet ülni. De várjál, de az állójegy olcsóbb, mint az ülőhely. Baszki. Ki akar leülni egy Imagine Dragons koncerten? Olcsóbb az állójegy. Úgy, hogy kinyalod a Dan Reynoldsnak a seggét. Jó, hát még beszélünk, jó, de úgyis beszéltünk, csinálva, hogy kéne közös progi valamiért, ebben becsatlakoznék. Megjöhet. Hát jó megjöhet. Istenem. Amúgy ennyi. Ennyi a jegy. Én most nem akarom mutogatni. Jó, majd spórolunk. De miért nem? Figyelj, jön a karácsony. Meglepem magam. Figyelj, kell lőni pár őzet párodnak. Eladjuk az összes köcsögöt. Kinyírja a fél erdőt. Nem, hát ez magunknak. Nem, amúgy halászni kell, és úgyis van a karácsony, halat el kell adni mindenkinek. Jaj, tényleg, igen. Nem, hát itt nekem a karácsony, ez tök jó szezon. Hát a karácsonyi díszek, karácsonyi adventi koszorúk, anyám, kínja, kis dekortárgyak. Hát igen, aki kézműves, az... Igen, egy párom pont most kapta meg egy ismerősét, hogy vitt neki valami ajándékot, és ne hozzam már állandóan valami tiszta, kellemetlen, hogy én nem tudok neked adni semmit, nekem nincs otthon művésznő. Legyen meg cuki. Hát igen, és akkor így mondja a párod, hogy hát igen, az én csajem köcsögökkel foglalkozik. Jaj, amúgy visszatérve koncertekre, meg ha már a németek szóba kerültek, hogy oké, hogy nyáron van a legtöbb ilyen fesztivál, program, koncert, de például, hogy mi Németországban laktunk 4 évet, és Köln mellett a környékén, és az a vidék, ott hát most Akkor illatos voltál. Ja, persze. Megszagoltuk azt a Kölnit, hát az a húsvét Nem úgy mondom, te illatos voltál, mert te kölni voltál. Aha, igen. Jó, vannak szagoltad már a Kölnit? Nem. Az igazi húsvéti pacsuli. Fúj, de rossz volt, nekem nem tetszett. Akkoriban, amikor feltalálták, biztos, hogy jó volt, de most nagyon nem. Na mindegy, nem az a lényeg, hanem, hogy itt novemberben, a 11. hó 11-én 11 óra 11 perckor indul a karnevál szezon náluk, és egészen februárig mindig van valami buli, valami jelmezes bál, ugye karnevál királyválasztások, meg tavalyi évi királyok leköszönése, meg mit tudom én, ezek állandóan buliznak ott. Mindig jön valami zebrának öltözött, vagy elefántember, meg össze-vissza jelmezek, és hát azért így arcfestőként az, hogy mindig lehetett valahova menni beöltözős buliba, hát olyan sminkeket, meg mit tudom én, így tök jó volt. Úgyhogy de ez az egy, amiben úgy azt mondom, hogy a németek itt ezen a részen el tudják engedni magukat. Az biztos amúgy, az hódziher. Szolid németek ilyenkor kivonulnak az utcára, és megőrülnek. Igen, jó, nagy karnevál februárban, de már innentől átadják a népnek a város kulcsait, és buli hadak. Nagy része privát, karácsonykor, adventkor van egy kis leállás, és... Amúgy én Úristen. Nekem anyám nézett régen, volt ilyen, nem is tudom már melyik csatorna, német csatorna volt, és ott mentek ezek ezek a ilyen playback-el, tudod, német zenék, tudod, de amikor én nem szerettem. Amikor karácsonyi időszak volt, és amikor ott voltak azok a díszletek, amikor a zenéket nyomtak, tehát annak amúgy volt egy ereje. Nekem annak így utai visszagondolva, hogy kurva jól. Annyira jó hangulatot adott, még a zene is. De figyelj, karácsonyi, az mondjuk víz, az a sok dekor, a műtyűr, a zene. De zene nem volt amúgy más, tehát ugyanaz a felépítés, minek hívják, ami S betűs, mi a német zene. Schramli. De
Faszot Stramli. Várjál, mindegy, nem fog úgyse eszembe jutni. A haveromat, a ChatGPT-t megkérdezhetném, ő tud mindent. Német zene. Nem Hát tudom. a Stramli a német. Nem a Stramli. Nem arra Stramli, Sramli. Nem Stramli. Ez nekem tiszta zsidósan hangzik, a Stramli. Hát a Straimli. Az meg a szőrös Igen, azt tudom, a kalap. Stramli, igen, azt tudom. De amúgy persze, mert a németektől vettek át egy csomó szót maguknak, meg családnevet, meg mindent. Hát persze. Meg hát ők, akik németből lettek ide telepítve, Hát legtöbb a zsidós. világháború idején is azért meg nem hiába volt. előtte hamarabb. Oda nem történelmezünk, úgyhogy... Jó, majd történelmezünk máskor. Ja, majd Európa Universalis 4 stream közben. Most a Stramliról jutott amúgy eszembe, volt egy ilyen buli, nem fesztivál, hanem mi ez a év végén van, hogy hívják? Szilveszter. Azaz, köszönöm szépen, igen. Várj, most tényleg ilyen hülye vagy, tényleg? Én azt megyek, vagy szilveszter? Vannak ilyenek, amikor nem jut eszembe valami, és akkor így körülírom, hogy a Pistitől vettem át, igen, ez így a szokásunk, hogy hívják, az fehér, szőrös, és éjszakon lakik, és mit tudom én. Fehér, szőrös, és éjszakon lakik. Nem a Yeti, Jegesmedve, igen, köszi, megvan. Ja, és na mindegy, hogy szilveszteri buli volt, egy sváb faluban, és ott mindenki vagy zenész volt, szóval, hogy játszott valami hangszeren, vagy énekelt, vagy néptáncolt. Pusztavám, nagyon, nagyon jó kis falu, nagyon jó csak közösség. Csak úgy megjegyezném, hogy van bennem sváb vér. Na, akkor és akkor ismerős a közeg, zenél a fél falu, a másik fele táncol. Én meg akkor Pesten laktam, és így a jó barátom levitt az ottani barát családhoz, ott töltöttük a szilveszter az ő barátaival, és hát akkor így jöttek a fiúk, és hát a bálban milyen a program, hogy felkérjük a lányt táncolni, és akkor mit tudom én, tehát a Stramli zenese nagyon más, mint az itteni mulatósak, van benne egy kis cifrázás, de amúgy ugyanez a kettőt jobbra, kettőt balra, csak van egy ütembeli különbség, de gyorsan rá lehet érezni. Hát ők meg mondták, a fiúk, hogy na majd én megtáncoltatom a pesti lányt. Csak nem tudtátok, hogy én lakodalmakon szocializálódtam, úgyhogy nem vagyok én pesti. Hát ott szuszogtak, fújtattak, szakadt róluk a víz, és na, ez jó volt. Még valaki? És akkor mindenki így fekszik meg. Én lenyomtam az összes kör, nagyon élveztem, isteni jó buli volt. Azok meg ott fújtattak, na van, ennyi szufla. Hát jó, még 20 évesen, azért így volt kraft végig táncolni egy estét. Isten jó volt. Miért? Te amúgy szeretsz táncolni? Én amikor táncoltam, az általában, tehát ezek a tipikus farsangi bálon, tudod, kellett. De amúgy így táncolni... De bármire, hogy most nem az tudom, mindegy, hogyha hogy Michael buliban... Flatley-t hallgatok, akkor ugye elkezd járni a lábam, azt steppelgetni. Ez a kérdés, a szól a zene beindul a test, vagy ülsz, és akkor legfeljebb hát bólogat? Nekem most is jár a lábam. Ja. Hogy... Ne idegeskedj, nyugi. Én nem idegeskedek. Nem, én nekem most arra jár a lábam, hogy látom itt a hangsávokon, hogy mozognak a... hogy tudod, ez így megy fölle, és akkor érzi a ritmust. Nagyon kész vagy. Na hát ennyi, a muzikális ember mindenre ugrik. Ja, amúgy simán, én mindenre. Tehát amikor jó. Két hangya töcsköl egymással ritmusra, még az is jó. Úgyhogy, de egyébként ez jó kis kommentet kaptunk így ebből, mert... Miből? A komment, jó kis témát kaptunk így kommentből. Igen. Tudod? De azt nem mi dobtuk fel még a múltkoriban, hogy majd, ha jó idő lesz, akkor vagy rossz idő lesz, beszélünk a fesztiválról. Írta, azt hiszem egy hölgy volt, hogy ugye a fesztiválokat most már lehet beszélni, hogy a vége van a nyárnak. Hűvös szelek járnak, igen. Hűvös szelek járnak, nagy nem fingottam már, bocsánat. Cinege madárnak. Jó van, ilyen alternatív fesztiválokra is járok. Kávészünet megvan, akik ilyen verseket dolgoznak fel zenére. Na, az is eszméletlen, hogy nem egy nagy koncert, hanem
még Várpalotán volt az Utca Zenefesztivál, és akkor oda is elmentünk ezzel a szintén pusztavámi ismerősös haverral. Engem ő vitt el fesztiválozni. Először Pesten megismerkedtünk valami buliba, éppen nyakig ültem a Zöld Párdon medencéjébe. Aha, és akkor utána meg itt a... Jó, folytasd. Nem tudom, valaki belelökött, belerángattuk a többieket, és utána hirtelen medencés buli lett a buliból. Szóval... Ez pardonban voltam én is egyszer. Na, oda úgy mentem, hogy csak hívtak. De jó volt, nem? Amikor vártunk, amíg a Zöld Pardon jött ott abba a parkba, ott konkrétan a skinheadek ki akartak rabolni minket. A Zöld Pardonban, vagy mellett? Kint van ott egy igen, park. őket nem szokták beengedni, igen. Na, Érdekes. de hát akkor mi ott voltunk, és akkor hát szerencsére én távolabb voltam, de ott ismerősöméktől kérték a dolgokat igen, elég szépen. Meg utána azt Érdekes. emlékszem, hogy egyik srác az azért jött el, azért hívták őt, mert nagy szerelmi bánata volt neki, osztálytársam volt. A gyerek akkor de megként a kutyanyészítés. Ja, igen, a kutyák elkezdték a búbánat kórust, valószínűleg most ment el a gazdájuk itthonról. Úgyhogy bocsánat, hogy ez belehallatszik. Egy pár percnyi siralmas gyászének. Mi lesz velünk? És ilyet 6 kutya egyszerre nyivákol. Ez éjszaka lehet jó. Nem hát éjszaka nem csak megyünk el akkor lehet jó. Azt mondom. Nem szokták csinálni, csak ha elmegyünk itthonról, akkor hiszti van, hogy miért hagytatok itt? Igen. Hát tudnék erről mesélni jó, egyébként. Kutyás témát hagyjuk. Nem, kutyás témát. Mindegy. Visszatérve az előzőre, és a srác nagy szerelmi bánata volt, de hát ha középiskolások voltunk, ez a szerelmi bánat olyan volt, hogy na, hagyjuk. Jó, hát tudjuk, de ez a... jó, akkor mindenki máshogy él, én is máshogy éltem el a dolgot, ez tök normális. De amikor tele van az a hormonnal, meg túlreagálással, meg de várjál, de amikor igen. a gyerek már be volt piálva. Igen. Amikor már kijöttünk a Zöld Pardonba, hála az énnek, hogy nem volt nagyon forgalom az utakon. Gyerek fogta magát, én meg akarok halni, fogta magát, ez kifeküdt az útra. És akkor ott már én is láttam. Lehet, hogy pont akkor ott voltam én is. De ez nagyon rég volt. Hát te mikor voltál Pesten, hanyas években? Mondom, középiskolás voltam. Jó, mikor voltál középiskolás? Várj, kész. Nem. Ja, jó, nem. Várjál. Hanyas évek? Mondjál már nekem éveket, mert így nem tudom, hogy te mikor voltál középiskolás. Én már azt tudom, hogy hány éves vagyok, basszus. Nem az hanyas évek, szóval én a... Hát figyelj, 2000-es évek valahogy. 2000-es évek eleje szintén. Valahogy. 2006 után? Várjál, mi volt akkor zene? Min voltál? Jaj, hát... Vald be! Ott nem célirányosan mentünk, ott minden szombat este mentünk, mert Csepelen voltam koleszos, és akkor az EP-be jártunk ki hétvégente, ha nem volt más Nem ötletünk. tudom már az a baj, hogy mi volt ott akkor. Mert még mindenhova jártunk. Valami amikor... elbaszott zene volt, arra emlékszem. De akkor még nem is, nekem mindegy, mi szóval csak zene legyen meg társaság, így teljesen tökéletesen édes. Mert van egy ilyen emlékem csajos buliból, hogy elmentünk csajokkal, vagy 3 helyre bementünk, mert mindig finnyáztak, hogy hát ez nem tetszik, ez nem jó. Nekik nem volt mindegy, hogy hol vagyunk. Én meg mindenhol így lazán nyomtam a bulit, mert mit tudom én, na, mit álltok? Zene van. Ó, de ez nem tetszik. Istenem, olyan. Amúgy én is olyan, hogy nem, az a baj, hogy nekem nagyon zenére van állva a fülem olyan szempontból, hogy ugye én is zenélek, és hogyha én olyan zenét hallok, ami nekem nem tetszik, arra én is tudok ellazulni. Hát általában, igen, én a technózenével voltam így annó, aztán egy társasággal elmentünk, az akkori pasim társaságával a Mamutban mi van? Azt nem tudom. Jam Pub. Nem baj, ha nem tudod, nem is ajánlom senkinek, mert hát így úgy kezdődött a buli, hogy a fiúk alapoztak, így maradjunk annyiból, hogy nem csak alkohollal, és ne hülye vagy, vezetek, de hogy kérek semmit, egész este én csak energiaitaloztam, én voltam a sofőr, és akkor kimentünk Budára, ja, a Jam Pub volt. Azt mondja, pasim, bement a férfi, most jön valaki, az beletol valamit az órába. Az órába. Hát egészségedre? Jó vagy amúgy? Persze, jó van, oké.
jó, mondom, titeket nem zavar, én se kötök bele semmi ilyesmiben, minek, fiatalság, bolondság. És így basszus, hogy egy idő után megy ez a techno zene, én meg így ez vagy szövege legyen, ami jó, vagy dallam, amire lehet táncolni. Én a csak ütemet akkoriban így nem nagyon tudtam értékelni. De mondom... És még azt is ütemre tolod. Na, várjál, ott hogy toltam ütemre, hallod? Úgy szeleteltem, hogy én azt el nem tudtam volna képzelni magamról előtte, és egy ilyen pár perc múlva lenézek magamra, hogy mi az ördögöt csinálok. Én ezt a zenét nem is szeretem, azt akkor úgy hadonászok, mint az őrült. Gyanakodva ránézek az energiaitalomra, aztán ránézek a haverokra, azok meg ott verik az asztalt sírva, röhög. Rohadt szemetek, mit tettetek bele? Normálisak vagy? Nem hiszem, elmondom. Ekkora gyökereket még. Úgyhogy érdekes élmény volt, de legalább megtudtam, hogy mások hogy élvezik ezt a zenét. Nem hiszem el, ilyet csinálni. Hogy lehettek ekkora? Mindegy, nagyon megkapták a magukét, úgyhogy így onnantól kezdve úgy őrizgettem a piámat, hogy nem hiszem el, hogy még a haveroktól is vigyázni kell, hogy a saját haverjaim drogoztatnak be. Vagy nem az én haverjaim, na mindegy. Amúgy én azt nem voltam, vagy én nem voltam sose híve annak. Nekem ezért nem is volt annyira jó a zöldpardonos buli, mert ott javarészt olyan emberek voltak, akiket annyira nem is ismertem. Hát volt egy ember, aki elhívott engem meg osztálytársamat, amit mondtam, tehát ő kifeküdt az útra. A többi ember, amiket ő hívott, nem ismertem, és akkor az úgy szar, mert én, meg másik ismerősöm, az, hát nekünk olyan volt az épés buli, hogy ezt a középiskolás társamat, ezt így kísértük a WC-re, tudod, hát nyilván... vigyáztatok rá, igen. Hát nem csak az, hogy vigyáztunk rá, hát okádott össze-vissza gyerek, már annyira bepiált, és akkor nekünk ebből állt az egész buli, nekem az úgy nem maradt meg ilyen jó élménynek, de az, hogyha én elhatározok valamit, hogy na én ide, meg oda, meg amoda akarok menni, és bulizni fogok, akkor jó. De egyébként meg így visszatérve a technóra, hogy amikor én is még ugye általános iskolás voltam, akkor nekem jött a metal korszak, Korn, Metallica, meg kellett volna mutatni a világnak, hogy ez a jó zene. Általános tipikus... iskolában. Nekünk nem volt szabad még tankcsapdát hallgatni se. Várjál, de várjál, azt mondjam végig. Tehát az, hogy tehát akkor úgy voltam, hogy na, ez a zene létezik, csak meg és tudod, Scooter, meg ilyenek, hát az nekem nem kell. Nekem akkor vadulni kellett, nekem akkor még a cserépkelyhát is hátulról kellett megbaszni, annyira vad voltam. Ugye, azért itt ülsz a cserépkályhán mellett, úgyhogy légy igen, azért simogatom őt, mert darab. Engem a cserépkályhához eléggé romantikus szálak fűznek. és most, ahogy én felnőttem, tehát így múltkor ismerősömmel vágtuk a fát. És hasítottuk a fát, pontosítok, és akkor közben egy szóljon a zene. És akkor így nézünk, rakjunk már be valami retrót, és akkor mit nyomok be? Scooter! És arra hasítok. Most arra már teljesen mondjuk jó lehet. De fordítva működött már, érted? De az egész pszichés dolog. Tehát amit én régen annyira nem akartam hallgatni, most már azt a retrót annyira jónak éreztem, hogy azt hallgattam meg. Nem is tudom, tankcsapdát ezt a mai napig annyira nem hallgatok, mert nekem ez a magyar zenéből a populáris irány az engem sose fogott meg annyira valamiért. Van pár jó szám, nem azt mondom, tankcsapdának is vannak jó, meg tankcsapda alapvetően egy jó zenekar, csak engem annyira nem tud beindítani. Tehát figyelj, azért a Lukásnak a hangja az én mai napig, tehát azt mondom, hogy nekem olyan hangom lehetne. Hát azért a mai napig szól, én most pont tavaly nyáron sikerült bánkon belefutni, teljesen véletlenül oda mentünk kajálni, ott van az a kis teraszos étterem, ami a tóra néz, és ment a tankcsapda koncert, hát szegénynek már nem olyan a hangja, mint régen jó, de ezt volt. is el kell fogadni. Persze, csak ő meg lehet, hogy neki kéne elfogadni, én nem tudom, szól már nem. Hát jó, de most mit koncert csináljon? már nem olyan élmény, nem tudom. Most mi írjon hirtelen izéket, baladákat, amit vagy nem tudom. Fogalmam sincs, én nem tudom, de nem volt élmény annyira. Ez olyan, hogy aki tényleg vénásan is tankcsapdát nyom magába, mert annyira fanatikus, az ugyanúgy szereti, érted? Jött, az élmény nem jött, csak a
kerestük a nosztalgiát, hogy annó ezt szerettük, meg most is, meg akármikor persze elhallgatom, mert én ugye magyar rock, meg alternatívon szocializálódtam fiatalon, ugye amit elkezdtem, ez a Várpalotával indult a fesztivál korszakom, hogy oké, Zöld Pardon, meg ez a vicces, hogy ott volt a Pesten az út, az egyik oldalon a Zöld Pardon, ez a kis alteros, és én pont azért szerettem, mert ott mindenkivel lehetett haverkodni, ismerkedni, mert az egy olyan közeg volt az alterzenék miatt, hogy ott mindenki haver. Ott bárkivel, bármiről kicsit olyan Woodstock. Ja, igen, hát ez az alter lényeg. És a túloldalon, ott a Rio, ott a 22. szülinapomat ünnepeltük a csajokkal, így hát kirittyentettük magunkat, én nagyon, most mondom, hogy mutatok képeket, de inkább nem. Jaj. Ott van a képen, Pest, fotók, Pest, Rio. Most élőben nem nézem meg, mert visítani fogok szerintem. Na, amúgy az hát én azt hiszem nővérem hozott nekünk ilyen egyen fölsőt, de ilyen nagyon durván elől-hátul kivágott szerkót, és Keresem. Szóval így kicsíptük magunkat, elmentünk a Rióba, beültünk, mint a madamok, kikértünk egy pezsgőt, és akkor ott visítottunk, mert mi már nagyon el voltunk, otthon alapoztunk, és akkor buli. És akkor már röhögtünk mindenki, amikor megjöttek a kigyúrtsávok, nézzétek, csajok jönnek az alfamények, basszus, nézzétek, csajok ide jönnek! Ott ők is meghívtak valamire, de aztán végül is egy ilyen külföldi csapattal, ilyen ausztrál, meg olasz, meg mit tudom én, mindenféle nemzetiségekkel bulizgattunk, táncoltunk, nagyon jó volt. Hát az más, az egy kicsit ilyen kicsit sznobos az a hely, úgyhogy van egy ilyen érdekes hangulata, de mi nagyon jól szóval eltrollkodtuk az egészet, és az a hajnalban elindulunk haza, csávó telefonál, azt mondja, nem tudom, hol vagyok, gyere értem. Mi ez a hely? Azt mondja, R10. R10. Rio, majdnem, de talán megtalálja. Szóval nem tudom, hol vagyok, de gyere értem. Úgyhogy, viszont a Zöld Pardonból kiindulót, meg ott volt az a haver, aki ugye elvitt más koncertekre, és hogy az utcazene fesztivál, az nem az, hogy egy nagy koncert valahol az utcán, hanem ilyen, mit tudom én, 2 méteres kis színpadocskák, minden utcában szanaszét, Gyarmaton nemrég volt most pont egy ilyen program, hogy 3-4-5 helyszínen kis koncertek, és iszonyat jó, és ott jött egy csomó olyan kis együttes, amik akkor törtek fel, és nem tudom, olyan, ez az instant jó hangulat, hogy így odamész, és akkor neked énekelnek valamit, hogy tudom én, milyen kedved van, akkor ahhoz egy számot a kisasszonynak, és így rettentő aranyos volt az egész. Személyesebb. Nagyon, és ott bulizol 5 emberrel, és iszonyat jól érzed magad, és átmész egy másikra, és ott meg 10 emberrel bulizol egy tök jót, valami teljesen másra. Most egyébként annyira megmaradt bennem ez a R10. Igen. Erről eszembe jutott, tehát ez kb. Ez olyan volt, mint amikor mondjuk egy hülye ember végignézi mondjuk a Star Wars-nak a stáblistáját, és akkor ki ez az R2-D2? R2-D2. Meg a 3PO, 3PO. Ezek kik? Ez kb. Olyan lehetett. Hát, körül R10, igen. De mi is nagyon jól derültünk rajta, hogy azóta is, hogy megyünk az R10-be. Bocsánat, én ilyen kis hülyeségeken fel tudok akadni. Na, ez nem neked mondom, a nézőknek, a hallgatóknak. Jaj, úgyhogy... az ilyen az megmarad az emberben, ilyen kis bugyuta blödségek, és egy életre örök sztori, egy éven minden új társaságban előkörül. Azt meséltem már, amikor a csávót telefonálás. Nekem amúgy ilyenek kimondottan nincsenek, tehát ilyen fesztiválos, meg ilyen diszkós emlékek, de arra emlékszem, például én házbuliba voltam úgy, hogy hát igazából az volt ugye az első igazi párkapcsolatom is. Na hát akkor sikerült, de boldog voltam, hogy én is piáltam. És sikerült úgy bepiálnom, de várj, de mit ittam? Hülye gyerek, hát csokilikört.
Új. De töménybe, érted? Szeretem a csokit. Jó, Ja, előtte és más a is ittam, szegény csak akkor gyerek láttam, hogy csoki likőr. Ezzel És akkor, kezdeni. és akkor már be voltam ezért csicsentve elég szépen, és valaki ledöntött egy bögrét az asztalról. Lehet úgy, hogy én voltam, nem tudom, nem emlékszem, de arra emlékszem, hogy leesett a bögre, mert annyi volt, hogy toltuk el az asztalt, mert hogy már ágyaztunk meg, ugye már eléggé hajnal volt, mondom, már le kéne feküdni, és ahogy toltuk el az asztalt, rajta lévő bögre az lecsúszott, az széttört. És akkor, tudod, én így jövök, hogy felsöpröm, és akkor hülye gyerek, mit csinál? Nem a söprőért megy, elkezdi kézzel összekaparni, és akkor nézem így a kezem, vérzik. Hát szerintem utána le lettél tiltva te is a csoki likőrről. Nem, volt amúgy problémás, kicsit vágtam csak meg a kezet, jó, ellátták, hát most na. És azóta hogy állsz a csoki likőrrel? Pont tennap a kisfiam mutatta, hogy meg kéne szagolni. Van egy ilyen kis csoki likőröcském otthon a vitrínbe, és akkor piszurka észrevette, és akkor mondja, csoki. Mondom, igen fiam, az csoki likőr, és akkor meg kell szagolni. Nem kell megszagolni, mert megromlik, hogyha felmondod. Nem kell csoki likőr. Jó, hogy csak szagolni akarta még. Amúgy előszeretettel szereti szagolgatni a Piert. Vagy nem is az szagolgatni szereti, hanem ő talál valamit, akkor mindig szagol, de először velünk szagoltatja meg. Egyen meg. És tudod, mindig nekem is ugye sógornő még hoznak kintről ilyen kis ilyen szilvapálinka-szerűségben, nem tudom, nem is szilva, de hogy miket hoznak a németektől, mindegy. Nem is pálinka, likőr volt az is. És akkor mindig de ilyen kis üvegek nyilván tetszik a gyereknek, hogy ilyen dobozban van sok kis üveg, kiszedi, kanapén szét van dobálva az összes, és szerintem egy ilyen, hát hány méteres a vitrinünk? Kb. Több mint 2 méter magas. És abból 3 polc ez így piákkal, tele, az de ilyen. tömbbe tele. Nyithattok kocsmát Minden. most már. Bor, pálinka, likőr, pezsgő, minden van. De itt de neked ez a gyűjtemény, hogy mint én az angyalkákat, meg Pisti az ilyen trófeákat. De azt mondom, hogy gyűjtögetitek, csak tárolgatjátok. Hogy én már tudod, hányszor mondtam, hogy adjuk már valakinek oda. Nem. Mindig csak kapom, és akkor mondom, nem iszok. Nem baj, de jó az, jól jön. Anyádnak jönne jól. Jó, igen, az mondjuk annyira tipikus, mit vigyünk el? Pasinak bor, nőnek csokit. Ja, nem tudom, engem nem lehet levenni a lábamról piával, pont, hogy csak megvadulok tőle. Megnéznélek téged megvadulva piától. Hát úgy megvadulva, hogy nem kell, magad. tudod, úgy az agresszió így magamba így, minden, faszom, inkább hoztál volna nekem is csokit, még egy virágnak is jobban örültem volna. Amikor beállítanak vendégbe az embernek egy bort, az asszonynak egy arra cseréljünk. Várjunk, a sört azt lehet hozni amúgy. Ja, jó. Tudod, annyit még pontos, hogy sört lehet hozni, meg tátra teát. Azt lehet hozni. De rég ittam, na az is egy jó buli volt, na az volt házi buli, amikor 4 kézláb másztunk, először ittunk tátra teát. az aranyos. Nagyon jó tanács amúgy csajoknak, de akár mindenkinek, bármi hülyességet akarsz csinálni, szóval hülyét csinálni magadból, jobb, ha otthon csinálod. Abból baj nem lehet. Szóval, ha először akarsz valami nagyon durvát megkóstolni, akkor gyertek össze a haverokkal, és sírva, röhögve, visítva lehet fetrengeni otthon, nem lesz baj belőle, nem rabolnak el senkit, nem bántanak senkit. De úristen. Így van, nem más házába rakjál tábortüzet. Ja. De hát most mondjuk szoktam én azt régen csinálni, úgy szoktam mondani, hogy a szomszéd faluban megyek át hülyét csinálni magamból, hogy a itteni kocsmákban így az ember elmegy bulizni, azért nem mer nagyon saját falujába leereszteni, mert mit fognak szólni, meg elmondják anyámnak, meg mit tudom, még egy kamaszként még benne van az emberben a film, de máshol azért már ellazulunk, itt nem tudják meg. Hát, én nem tudom. Én amúgy még így a szomszédfaluba sem mennék át, ilyen... Onnan is kiderül minden. Nyilván, hát a mai eszedő csak régebben. Sőt,
ahol ismerős, eljut bárhova a híred. Egy pesti haverom röhögött rajtam nagyon, hogy jött értem le vidékre, és akkor hát ugye az a na, iszol valamit, vagy mit tudom én, ilyen, amíg ki nem értünk megálltunk 2 helyen, mert utána mutogattam neki a vidéket, hogy erre ez van, az van, és akkor megálltunk mindenhol, itt meg ott, és hogy annyira jót röhögött, hogy kiértünk Nógrád megyéből, és elkezdtem irgalmatlanul ilyen felszabadult lenni, nagyszájú, hangos, és mit tudom én, így hozni az igazi lökött formámat, és viszont Nógrád megy, amíg én mutogattam a saját területemen belül, hogy hol, mi van, ott én szépen konszolidáltam, meg jól visel, nem alpáriaskodunk, meg semmi nincs, és hogy egyszerűen úgy röhögött rajtam, hogy ez az igazi vidéki lány, hogy otthon jól kell viselkedni, és mit tudom, nehogy valaki megszólja, de amint kiérünk megyehatáron kívülre, így elmegy az eszem, és az nagyon vicces volt ez a felfedezés, hogy hát igen, azért így az ember szereti magát elengedni, csak nem mindenhol van meg ugye az a közeg, ahol ezt meg lehet csinálni. Amúgy igen, én is majdnem így működök ezzel, nekem elég csak itthonról kimozdulni, hogy hülyén viselkedjek. Tehát, hogyha hozzám jön valaki, én nem tudok úgy de otthon nem tudod magadat elengedni, vagy? Otthon valami, de igen, én otthon olyan vagyok, hogy én akkor egy picit úgy érzek egy kis felelősséget? Nem is felelősséget, hanem kis békjót érzek a kezemen. Tudod, hogy ezt meg azt nem csinálom, hanem nem, én az a baj, én otthon is... ez a falura vonatkozik? Nem, otthon, tehát a házamba. Ez érdekes. Tehát nekem ez ilyen hülye fasságom, hogy én a rendet szeretem. És tehát én nem is szeretem azt feltétlenül, hogyha hozzám jönnek ilyen alkalomból, mert utána rohadtul utálok rendet is rakni. De hogyha jönnek, és amikor volt mondjuk szilveszteri parti nálunk, akkor én mindig azon voltam, hogy na, most már ezt rakjuk el, meg az. Jó, ez nekem ilyen hülyeség. De nem az, hogy mindenki pakolja el maga után, én pakolok el. Tehát, hogy de fura, hogy te pont otthon nem tudsz leengedni. De én sosem... Figyelj, én otthon vagyok. Pedás, én otthon vagyok ugye nap mint nap. Most én, hogyha ki akarok kapcsolni, mi a tökömé maradjak otthon? Mármint, hogyha mással akarok kikapcsolódni. Én ezt a lustaság kategóriába teszem, szóval ez a jöjjünk össze. És még régen a csajokkal is ugyanez volt, hogy mit tudom én, ez az ott alvós buli, meg akármi, hogy ez a töltsünk időt együtt, hülyéskedjünk, ígyunk meg, vagy nézzünk filmet, mit tudom én, activitizzünk, akármi, ugyan sok ilyen összejövős parti volt, és akkor kinél? Hát mindig a leglustább, hogy én nem mozdulok ki otthon, gyertek hozzá, és akkor nálam is megvan most már ez, hogy de nem baj, szeretem. Nézd szét, nem baj, ha össze kell utána pakolni, majd össze lesz pakolva, de kényelmesebb itthon szórakozni, itthon bográcsolni, grillezni, egyet Szeretek új helyeken járni ilyenkor. Tehát én jobban szeretek inkább, hogyha valaki kapcsolok, akkor szeretek máshoz menni, szeretek mozdulni a saját környezetemből. Aha, jó, értem. Figyelj, kinek mi, szóval ez is... Nem mindenki máshogy működik. Persze. Úgyhogy ez alapvetően jó is, meg rossz is, ezt igen, tudom én is. Nem rossz ez, hát neked az kényelmes, ami kényelmes, ugye, hogy az otthonnak ugye megvan a kényelme, szóval én a bulit az is nekem egy más, kényelmes. Az nem egy bulizóhely, hanem az a chill. Értem. Hogy hívják, tényleg az, ahol nem másokkal kell foglalkoznom, tényleg chilles, ki tudom szóval... Jól van, oké. Okay. Amúgy azt szerintem máshol is lehet, csak a fesztiválokból kiindulva. Jézus, ne. Én, bocsánat, én nem tudom, szerintem én már mindent láttam. Erről jut eszembe pont ez a hol mit lehet, igen, hogy az ember a fesztiválon, tehát van egy haver csávó, aki úgy csajozott például, hogy oda ment egy csajhoz, beszólt neki valamit, hogy mit a hülye picsák, vagy van. Nem ezt a szót használta, hanem a kábetűs, mit tudom én, és akkor mit mondtál, de bunkó vagy, most de miért? Hát nem, hát ezért. És megbeszélték, hogy ő miért tartja Csitrinek a lányokat, aztán később azt vetted észre, hogy egy ilyen kifeszített fehér molinó valahol a fesztivál területén
és akkor hátulról meg van világítva, és egy ilyen ismerős alak árnyjátékozik mögötte a csajjal. Úgyhogy igen, szóval ilyen helyeken előfordulnak ilyen dolgok is, nem csak az otthon kényelmében. Nekem ilyen fesztiválos hangulatom, úgy én nekem egyszer voltam fesztiválon, egy Sziget Fesztiválon, akkor is csak... Ott még nem voltam soha. Sokat nem beszítesz vele. Igen, most már úgy nem is kívánkozom annyira. Mindegy, én nekem akkor se annyira jött be. 2005-ben voltam, nővéremmel, meg unokatesómmal, és Korn miatt mentem ki. És hát akkor nekem is a nővérem az nyilván egy ilyen kísérő volt. Aztán, de szerintem erről lehet, hogy már esett is szó, de aztán végül a koncerten nekem kellett rá vigyáznom. Ugye, mit mondtam a podcast elején? Ha vadulni mentek metal koncertre, akkor a pogót kerüljétek, tehát elsősorban kül menni. Itt ilyen nem volt. Aha. Mi ott voltunk bent középen. A nagy színpadnak a közönség, ahol volt, tehát fullosan, ez nem ki volt maxolva, túl overclock módban volt az egész, tehát sokkal többen voltak ott, mint amennyien lehettek volna. És hát nővéremmel bent voltunk középen. Ment először a pogó, nagy nehezen odébb tudtunk valamennyire menni, ahol már nem volt pogó, az még hagyjál. De még odébb kellett menni, mert akkor utána megint jött egy ilyen pogós szezon. Na mondom, megfogom nővéremnek a kezét, az én húzom őt el onnan. Húzom, nézek arra fel, a nővérem, kicsit olyan furcsa volt neki a keze. Nézek rá, és egy ilyen beszívott faszit húzta, hosszú haja volt, húztam őt magam után, és akkor így elgettem a kezét, oké. Csak így kiabálott nőleg, Ági! Végül meg volt. Ez jó. Tehát így sötétben volt az egész, annyit hozzáteszed. Még jó, hogy le nem ütöttek, hogy mit akarsz te tőlem. De az a szerencse, hogy akkora volt a tömeg, hogy a pasi nem látta, hogy ki a jóisten fogja a kezét neki. Az is gyors, hogy elengedtük, hogy nézd, hogy oké. Még jó, hogy nem mondtad neki, bocsánat, összekevertelek a nővéremmel. Be volt szívva amúgy is, szóval. Ez jó. Egyszer mentem el én is öcsémmel bulizni. Azt mondta, hogy soha többet nem viszel sehova. Na. Hát nekem szülinapom volt, és fogtam az én kis üvegamarettómat, és azt így szép lassan egy este alatt el is szogattam. Furcsa is volt, hogy nem szóltak a helyen, hogy én azt nem vihetem be. Hát mondom, akkor szülinapom van. Úgyhogy likőrözgettem, hogy amaretto almalével, az úgy akkoriban, most is ugye egy nagy kedvencünk is, nyom kis fincsiség. Nem erős, de olyan tök jó. És hát nagyon tök jó volt, szabadtéri buli, aztán Vácon Telihold party. Akkoriban még voltak, hogy... Nem is hallottam róla. Nagyon jó kis szabadtéri diszkók. És akkor ő ment a haverjaival, és akkor mehetek én is, jó, persze, jó. Hát én úgy el voltam, de hát úgy hajnalba, reggel, mit tudom én, 6-7 között, hogy így hol vagyok már, ezerszer hívott, nem igaz, hogy engem nem lehet elérni, hova tűntem? Hát mondom, én táncoltam, szóval kb. Mindenhol is voltam, a pult, mosdó, tánctér, háromszögben engem meg lehetett találni, mondom, nem igaz, hogy nem találtam. Persze, ő azóta már egyszer hazavitt egy társaságot, mit tudom én, Benőcére, egyszer Dejtára, egyszer Gyarmatra, hány kört ment már azóta, és engem meg bezzeg nem talált sehol, mert már ment volt, hogy soha többé nem megyek veled sehol. Bocsi, én csak táncoltam, esküdt voltam. Én Vácon... Jó, tegyük hozzá, öcsém a tipikus fiú, hogyha az óra előtt van, akkor se feltétlenül veszi észre, úgyhogy lehet, hogy csak simán elmentünk egymás mellett. Tudnék ellen példát mondani. Nagyon sokszor találkoztam feleségemmel is olyannal, hogy ott van előtte valami, és nem, szerintem nincs meg neki, hogy... Ja, hát van, akinél ezt fordítottam. Jó, én is, de ez emberi tulajdon sem. Amit nagyon keresünk, azt nem találjuk. Igen. Az ilyen álcázó üzemmódban van. Mivel csináltam én ezt pont a múltkor, hogy ott volt a kezembe, szaladgálok körbe, hogy hol van, azt mondja, kezedbe, passz! De várj, de ilyen is, de
A távirányító az full olyan, mint a Predator. Soha nem látod. Mindig álcázza magát, ha nem is. Legalább világítani, ilyen lézerpöttyöt ki magából, és akkor fénycsíkot vissza lehetne követni, az segítene. Hát figyelj, de infra ott van rajta. Igen, tehát de csak ha megnyomod a gombot. De várj, hát igen, meg még füstöt kell oda nyomatni, és akkor látod a lézert, de ez is olyan a távirányító alapból, hogy tehát nekem ez ilyen személyes tapasztalat, hogy tehát, hogyha nem is álcázza magát, akkor magaslaton van. Ugyanúgy, mint a Predator, a dzsungelben. Mit értek ez alatt? Keresem a távirányítót. Ez én nagyon normál esetben nagyon rég gondolom volt. A kanapén, széken, asztalon. De néztem, mindent tévé, kanapé, jó, asztal. Tudod, mi a legjobb, amikor a távirányítónak és nem engedi, hogy végigmondjam amúgy. Bocsánat, nem csak engedi. Amikor a távirányító helye hol van? A tévé előtt. Mellettem. Miért? Nem értem, miért? A távirányító hely mindig mellettem van. De, igen, jó. És akkor hol volt, amikor kerested? Várjál, kerestem már a hotelba, ha már a hotelnak tudod, a karfa meg az ülőrész között néz, hogy nem szorult oda be, mondom, hol a anyádba vagy. Hol volt? Nem tudom, hogy került oda. Ezért mondom, hogy ez magaslatra megy. Minek hívják ezt? Virágálvány. Azt milyen hát valahogy én szerintem akkor hívhatott anyám, vagy apám, vagy nem tudom, hogy a jóisten szólított meg, én elindultam, leraktam a távirányítót az első kézre álló területre, ami a virágtartó állvány volt. Az öntudatlan mozdulatok. És nem, ott fél óráig kerestem, már nem tudtam, hogy hol van. Mondom, már konkrétan már a film, amit meg akartam nézni, már mondom, hogy lement a másik csatornán. És nézem, hol? És akkor nézek oda a virágtartó állvány. De hogy az anyám? Miért? Te mit akartál ezzel nekem mondani? Bujkálnak. Azt mondják, szoktam ezt csinálni. Azt mondják, hogy a nyomtató az az eszköz, ami a legundorítóbb technikai eszköz a világon. Miért? Nem, a távirányító. Mi a baj a nyomtatókkal? Azért, hogy momentán elindítod a nyomtatást, ugye nyilván nem működik, nem akar nyomtatni, azt az éjszaka közepén egyszer csak így beindul. Ja, igen. Nekem ezért is a nyomtató otthon. Engem megbasz az ideg, hogyha nem tudom kinyomtatni azt, amit apám, amikor fölhív, figyelj már Balázs, itt a nyomtató valamiért megint nem akarja kinyomtatni a dolgokat, és újraindítottad? Újraindítottam. Kezel vitted már a laptopot? Mert lehet, hogy nincsen elég wifi kapcsolat. Már itt vagyok, itt bülök ebben mellette. Akkor nem tudom. Ennyi, mert már úgy vagyok vele, hagyjál. Hogy a nyomtatóról van szó, nem tudom. Mondom, nem vagyok ott, nem tudom megcsinálni, nem vagyok távgyógyító. Kétféle fiatal van, amikor jönnek az idősebbek a technikai problémákkal. Az egyik az a nem tudom, hagyjál, a másik, meg az a türelmes, figyelj, vidd az egeret, oda kattintasz, nem oda, kicsit föl, ott, jó, csináld te, nem csinálom meg, csináld, és akkor jó, így fogod megjegyezni, igen, és akkor most mellé, most megnyitod, kétszer kattintsál rá, ne úgy, hogy kék legyen, jó, vagy az egyik, vagy a másik, mert a technikához baromi sok türelem kell, ha meg is kell valakinek mutatni, vagy csinálni valamit, ahhoz meg 6-szor annyi türelem kell. Az hogy egyébként tehát ilyen nincsen apámnál, hogy most meg kell mondani, hogy hova kattingasson, meg ilyenek. Tehát jó, hát nem tudja. Ennyire nem, de ez tényleg, az is mondom, nekem nincs nyomtató, hagyjon békén. Mert volt, hogy mondtam neki, hogy jó, mindjárt átmegyek, úgyis megyek arra fele, beugrok, megnéz. És tudod, úgy voltam vele, na, biztos csak ezt nem tudta megcsinálni, azt nem tudta megcsinálni, mondom, jó lesz az, hozzányúlok, megyek, és amikor tudom, hogy így belépsz az ajtón, és akkor, na, hol az a szar? Oda mész, és akkor elkezded nyomkodni azért, na, jó, mindjárt jó lesz. És akkor így, mondom, miért nem megy? Mi a faszom? Tehát amikor te is rájössz arra, hogy most ennek működnie kéne. No, én vagyok hülye. Nem jó, akkor kihúzom mindent, újra be, kitörölöm azért a feladatból, vagy ez a műveletlistából a feladatot, hogy nyomtass, nem lehet kitörölni. Anyádban mondom, nem enged semmit. És ezt egyedül a nyomtatók tudják, ezeket a hülyességeket. Igen, és így próbálkozol, és akkor tudod, már ott vagyok fél órája, nem lettek ilyen, mi van, nem. Én is már majdnem, hogy sírok, mondom, nem igaz, bazd meg. És akkor
Várjál, és akkor így, tudod, jó, hagyjuk a picsába, mennem kell már dolgozni. Elmegyek dolgozni, 2-kor ugye elkezdem a melót, délután 5-kor faterom fölhív. Na mi van? Hát elindult a nyomtató. Én meg így... Megállás nélkül nyomtat. Folyamatosan Kb. nyomtatja így. azt a 600 000 dolgot, amit előtte véletlenül sikerült beletáplálni. És tudod így, de miért? Miért nem csináltam semmit most? De elindult. Jó, most már megvan. Hát még egy párszor kinyomtatta. Mondom, mennyiszer? 30-szor? Hát elég Igen, sokszor. most a Néptánc Egyesületes irodában, ahol most dolgozom, ott volt ilyen ez a régi kiszuperált nyomtató, és akkor ez a betáplálod, hogy mit szeretnél, és nem. Meg majd egyszer megeszi a papírt, meg majd 10 perc múlva eszébe jut, hogy ja, te ezt kérted, jó, már csinálom, és akkor így, de most miért? Meg miért az összeset? Meg azt már nem kell, azt ki tudod, mindegy. Úgyhogy most ruháztak be egy ilyen hiper-szuper tök jó nyomtatóra, úgyhogy most örömködés van. Én is most néztem a munkahelyemen, hogy ott a nagy régi nyomtató, már, azzal már jól mindent ki tudtam nyomtatni. Nézem, állítottak be oda egy következőt, hogy majd az lesz helyette az új, és már így volt, hogy Uramisten, most káosz lesz. Ezt mire beüzemelik? Most csődbe megy a cég, mire ki tudunk nyomtatni valamit. Hát ez ilyen, a technika meg az ördögei. Úgy erről is jutott eszembe, most visszakanyarodva az Na, akkor még ezt mondd el, mert aztán utána már zárjuk le szerintem a podcastet. Most egy kicsikét ilyen sietős, amúgy, hogy bocsika mindenkinek, de nekem is menni kell dolgozni. Hát igen, itt is diszkréten csörög itt a telefon mellettem, hogy én mondtam, hogy program van, de ez előfordul. Nem. Még jó, hogy a csengőt levettem, különben itt nyomnák a kapuba is, az biztos. Valaki tudott a kutya, tudja, hogy itt verik a kaput már, meg ki tudja, mi van itt. Nézzük itt az autót, hogy ki van itt. Biztos, hogy itthon van az Evelyn, mert van itt nála valaki. Már csak azt jelenti, nem veszik. Evelyn! Nem veszik, hogy van. Majd mindjárt szólok a párjának. Meghoztuk a csirkét, meg a kakast! De csak azt hiszed, nem az olyan, amikor tojást hoznak, tudod? Azt nem, és amikor nem azt csak nyitott ki. beakasztják nálunk, azzal Várja, nem, ez zaklatják nálam az úgy embert. működne, tőlem valaki kérne tojást, én elvinném, nem nyitnák ki a kaput, mit csinálnék? Bedobál. Elkezdeném az ablakra rádobálni a tojásokat. Kurva, anya. Kellett a tojás, ne szedteget! Úgy, nem mondom ki. Jó, Istenem, kész. Hát szép is ez a falusi élet. Na, erről jutott szem, ha már falusi élet, ha már fesztivál, ha már technika, akkor zárnak ezt a sztorit még, hogy ugye szomszéd faluba volt falunap. Nekem most már csak ezek a fesztiválok, nem a egy hétig tartó sárban ugrálós, sátorban alvós, reggeltől estig, estétől reggelig táncolós, hanem és ilyen zene, olyan fellépő, ez meg az. Hát elindult volna a buli, csak előbb elindult az eső. És hát nem takarták le rendesen a hangosítást. Úgy beázott az egész, hogy kész, csókolom, vége De a bulinak. hogy lehet? A fogalmam sincs. Nem tudom, miért nem volt fedett színpad. Nagyon jó időre készültek, és este bejött mindegy. valami vihar, valami hirtelen nagy zivatar, mindenki beszaladt a sátrakba, akik addig táncikáltak, meg hát egy foci pályán, ugye az öltözőnek az eresze alá, az ilyen hosszú eresz, és hogy tele volt ott emberekkel. Hát így csöpörög az eső, jó, megvárjuk a végét, és addig a beszélgetés, unatkozás, valaki elkezdett nótázni. És mivel abban a faluban a fiatalok nagyon jól tudnak énekelni, beszálltak, mert ismerték az öregeknek a régi nótáit, és mondom, úristen, életemben én ilyen jó, úgymond buliba még nem voltam, hogy az oké, hogy élőzenés koncert, meg ez, meg az, de amikor csak így instant kerekedik egy olyan buli, hogy együtt nótáztok, énekeltek, és hát az volt életem első ilyen élmény, azóta néptáncosok között gyakrabban fordul ilyesmi elő, hogy valaki csak zenél, hogy elkezd mindenki énekelni, és akkor páran még táncolnak is, de hát azért tud az is fantasztikus élmény lenni. Azt elhiszem. Úgyhogy minden menthető, se a technika, se az időjárás. Ha az ember jól akarja magát érezni, mindegy, hogy hol van, otthon, vagy másnál, vagy akárhol, megvan rá a lehetőség. Csak jó társaság kell hozzá. Amúgy a zene az nagyon jó közösség összehúzó erő tud lenni.
Jó, nyilván, hogyha ilyen eső lenne, akkor én mondjuk a Rain Man-t kezdeném énekelni. Szerintem azt ott nem nagyon ismerték az öregek. De amikor én a Rammstein koncerten voltam, akkor már ilyen délután 4-5 óra fele, akkor elkezdett nagyon besötétedni az idő, és akkor így, hát ugye van a Rammsteinnek egy Sonne nevű dal, ami, tehát Hier kommt die Sonne, ez ugye a refrén, gyere nap, vagy jöjj elő nap, vagy nem tudom, lehet ezt magyarul normálisan fordítani. Benyomták a süsfelnapot? és akkor így tudod, mindenki elkezdett énekelni, nyomatták a refrént, Eins, hier kommt, már mindenki fázott, és akkor az egész seregon nyomta, hát mondom, basszátok meg, és... Esőűző tánc, mint régen és a Juliánison. És kisütött a nap. Nagyon jól nyomták. Nagyon jó. Régen csináltam úgy majd amúgy elkezdem újra, most nem tudom, hogy az a Firpo Gaming csatornára menjen-e föl, de szerintem majd egy külön csatornára fog fölmenni, majd fogok csinálni egy ilyen fotós vlogot. És régen csináltam még Perőcsénnél fotóztam egy templomot, és ott pont az volt a lényeg, hogy nagyon azt vártam, hogy a dombok közül, vagy dombok mögül szépen a nap kisüssen. És pont jött a felhő, na és akkor tudod, mit csinálok, így veszem fel a vlogot, és mondom, hát kicsit szerencsétlenség most ez egy dolog, mert azt várnám, hogy jöjjön elő a nap, és ahogy ezt így kimondtam, így kibújt a nap a felhők mögül, és akkor így néztem, mondta, és kisütött a nap, és így benyomtam azon videóba. Az a szám, az annyira jól alkalmazható. Na mindegy, ez csak ilyen kis plusz hozzá. A fesztivál tanulság eső esetére teljesen mindegy, milyen ruhád van, milyen időjárás van, az a lényeg, hogy a lábad legyen száraz, és onnantól tök jó tudsz szórakozni, akárhol is vagy, akármilyen időben. És váltózókni, váltócipő. És még egy plusz jó tanácsa fesztiválozóknak, hogyha ponyvát látok kifeszítve, ne nézzetek arra. Jaj, milyen fönti ponyvára gondoltam. Hát, ha csak nem szeretitek a pantomim műsort. Egy kis ilyen, inkább nem mondok semmit sem, nagyon morbid lett volna a poén. Jaj. Adjuk inkább. Hát igen, erős bónusz lenne a végére. Elég sokat megtartottam magamnak, szóval vannak még sztorik, hogy ez kimeríthetetlen téma, ez, hogy az, amikor az emberek összejönnek szórakozni, és így a lealjasodásnak a szintjei, hogy mennyire tudják emberek elengedni magukat, és ki kellett összefutni, meg milyen sztorik, meg utólag ilyen after sztorik, hogy amikor másnap felébre, hogy ja, tényleg az volt jó sztori. Na, azt még elmondom, adoltsam magamat, mert... Jó. Elköszönünk lassan. Jól van, nyugodtan. Majd elmondom máskor. Nem, mondd el, most már érdekel. Most már feldobtam a labdát, valamiről múltkor jutott eszembe, azt akkor mondtam, hogy majd elmondom, hogy ilyen ez a másnaposság igen. Hangulat, hogy egy hétig fesztiválon voltam, és akkor elmentem nővéremhez nyaralni. Ezt nem meséltem még? Nem. Na mindegy, hogy Németországból, és akkor nem volt otthon a párja, azt mondja, aludjak vele, majd csacsogunk sokáig este, megittunk egy vodka narancsot, az úgy vodkát csak narancsal lehet inni. Igen, akkoriban meg se kottyant, az a kutya füle egy hétig ittam előtte, Isten, nem is tudom, hogy bírtam, és éjszaka közepén felébredtem, hogy úristen, de szomjas vagyok, mindjárt meghalok. És így kinyitom a szemem, és ez a teljes döbbenet, hogy hol vagyok. Hogy amikor így leakad az agyad, félálomba vagy, lehet, hogy mit tudom, egy hete másnapos, és nem tudod, hogy mi történik, és így nézek ki a fejemből, hol vagyok. Ez nem egy sátor, ez akkor nem fesztiválom, ez egy ház. De kinek a háza? És akkor így évszázadok lassúságával fordulok oldalra, meglátom tesómat, nővérem. Akkor nővéremnél vagyok. És akkor teker tovább az agyam, még pár évszázad eltelik, akkor ha nővéremnél vagyok, akkor nála vagyok, hol vagyok? Várjál, normális emberek akkor tartanak az ágy mellett vizet, valaminek lennie kell, elkezdek tapogatódzni, aha, németeknél nem az a műanyag palack van, hogy amit megszoktál, hogy ásványvíz, hanem üvegflaska. Megfogom az üvegflaskát, ugye, ahogy az
az éjjeli szekrény, faj, úristen, biztos alkohol nem kell, és így tapogatódzok tovább, mondom, valahol biztos, hogy van, kúszok le az ágyról, hogy kezeimmel tapogatódzom, mint valami azért fura kígyó, és így... Tesó mennéz, hogy mit keres egy kajakon. Nem, ő még aludt mély álomban volt, ének évadján teljesen, nyilván nem kapcsolok villanyt, minek, hogy elkezdek tapogatózni, és akkor műanyag flaska, megrázom, csahába üres. Na jó van, mit csináljak? Ja, nővéremnél vagyok, várjál, hol vagyok? Ez az ő szobája, akkor itt van egy fürdőszoba mellette. Jó, szépen elindulok, kimászok az ágyból, tapogatódzok a fürdőbe, és akkor így mondom, iszok. Én már várom a csattanót, amúgy kirobbanok. Leteszem, nem kell nekem flaska, tudok én a csapról is inni, a flaskát lerakom a fürdőszobába, iszok, visszafekszek. Reggel kell fel nővérem. Te, Hugi, mit keres a kandallógyújtó folyadék a fürdőszoba közepén? Még közvetlen ott volt mellette a teli flaska is, még jó, hogy véletlenül csak az üresre nyúltam rá, mert ez úgy lett volna furcsa megébredés. Hogy megittad volna a kandallógyújtó. Mi történt most? Mi történik az emberrel vajon ilyenkor? Itt nem tudom, hogy Égés. A égés. Az kiül belőle. Ez jó volt. Így a végére ez egy jó levezetés óvatosan a fesztiválokkal, gyerekek. Nem tudom, lehet, hogy én vagyok ilyen ászter kis kötök, hogy én nem jártam ennyit, mert nekem nincsenek ilyen, de férfi létemre nincsenek ilyen sztoriaim, ilyen durvák, de... Jó, mondjuk, nem is arról szól, hogy az ember olyan hűderészeg, vagy hűde szétcsapja magát, hanem hogy ennyire szétszórt, meg ilyen szerencsétlen, ilyen hülyességek történnek állandóan. Nekem még lett volna egyébként ilyen sztorim, de most már nem megyünk bele, mert már tényleg hosszú lenne, de az ilyen más, tehát ilyen szülinapi part is volt, csak nem fesztivál, de nem megyünk most bele, majd maximum máskor, nem tudom. Most már így el fogunk szépen köszöngetni, mert tényleg nekem is lassacskán menni kell. Jó, menjél már, ne tartsál fel, jó van? Úgyhogy majd egyébként, hogyha most így visszahallgatom a podcastet, hogy ezt most teljesen máshogy vesszük föl, hogyha ez így jól működött, akkor lehet, hogy a következőt lenyomjuk live-ba. De akkor most már remélhetőleg hogy jobban fog menni így a szervezés, hogy már neked sincsen annyi minden. Azt is ugyanígy délelőtt, vagy választunk valami esti időpontot, amikor mások is esetleg becsatlakoznak? Vagy mire alapozzunk? Én nem mondok, hogy így most egy kommentbe akkor írjam meg mindenki, aki esetleg ezt így meghallgatja, hogy ő neki mikor, nem feltétlenül lehet mondjuk ezt így kicsolgatni az emberekből ezt az infót, mert mindenkinek úgyis máskor jó. Persze, hogy kinek hogy van a napirendje, meg mikor hallgat valamit. De talán a YouTube-nak az algoritmusa az olyan, hogy úgyis feldob embereknek, tehát ilyen élő. Már ezt a YouTube-ra menne egyből, nem a Twitch-re, mert mondjuk meg lehet próbálni a Twitch-re is, igazából. Meglátjuk. Jó, ez a platform tökéletes. Meg majd megcsinálhatjuk azt is, hogy majd akkor azt már nálam, és akkor szépen megoldjuk a dolgokat. Amúgy videóban is meg tudjuk ezt csinálni, tehát úgy, hogy én látszódjak, meg te is, de hogyha te nem akarsz látszódni, amúgy akkor azt lehet máshogy is. Egy kis a fejemre. Nem, úgy ilyen mesefigurát amúgy be lehet húzni a te helyedre. Tehát van ilyen, hogy hívják is. Nem, annyit amúgy megmondom őszintén, hogy felvetődik mindig ez a videó téma, és annyit gondolkozok rajta, hogy akarom, nem akarom, aztán végül is belegondolok, de nem kell látszódnod. Mert mondom, ilyen kis mesefigurát be lehet rakni. Van-e barátnőm, aki TikTokra szóval TikTokoznak, de ez az igazi trash hülyeségeket, és hogy mindig nyúzza a haverja, akivel ezt csinálják, hogy legyen már ő is benne, és akkor vannak ezek a kis vicces maszkjaink, amiket még a Covid elején rendeltünk, ilyen mindenféle cicaszáj, meg malacor, meg ilyen hülyeségek vannak rajta, és akkor ő abban nyomja, és mondom, ez is jó pofa ötlet, igen. Most szétengedi a haját, hogy épp csak az orr, a homlok a közepe látszik, meg ilyenek. És akkor gondoltam én is, hogy hát végül is lehetne videós podcastet csinálni, úgy, hogy ne látszódjak, hogy ki vagyok. Rengeteg jelmezem van. De mondom, nem, végül is miért, minek, ne toljuk túl, fölöslegesen majd beöltözök. Olyan beöltözős téma lesz. Tényleg jön a Halloween, csinálhatunk beöltözőset. Húzok egy tököt a fejedre.
Én mondok jobbat, akkor berakjuk a herémet a videóba. Lesz ott 2-tök is. Köszönjük szépen, szeretjük az altesti humort, nagyon minőségi. Ennyire szeretjük. Jó van. Jaj, Isten, ezt nem láttam jönni. Ezt nem látom. Jó, kértek, majd megnézzük a többit, mert most meg kíváncsi vagyok én is, mi van még a tartsonyodban. Nagyon sok minden van úgy, csak meg kell találni mindig, hogy mikor, mit jó alkalmazni. Na jó. Rászabadulok, azt végignyomkodom az összes, itt fogok, na azt kéne felvenni, hogy én itt röhögök a kis hülyeségek. Amúgy majd a következő podcastot, akkor majd még megbeszéljük, hogy hogyan legyen. Akkor ilyen videós formában, vagy élő formában, vagy halott formában, nem tudom, majd meglátjuk. Halott formában. Értem, hogy Halloween lesz, de azért ne halljunk már meg. Akkor mondom, hogy offline. Offline. Ja, jó van, oké. Meg minden szenteki formába. Akit érdekel esetleg, most én is a csatornán tervezek egy kis kreatívabb elfoglaltságot, majd hogyha sikerül időben megcsinálni, most ugye a kisfiam az nagyon rájött, hogy nélkülem nem tud elaludni, aztán sokszor nem tudom elindítani a streameket, de ugye Evelyn már tud róla, hogy egy kis zenekomponálós streamet, ahol azt tervezem, hogy most akkor ezt így neked is fölvázom, hogy ez hogy néz neki. Most adott nekem még a lehetőség kb. Egy hétig, van egy ilyen kis próbaverzió, nagyon-nagyon sok ilyen hangcuccot ki tudok próbálni, és nagyon jó zenéket lehet általa csinálni, hogy ilyen elképzeléseket akarok úgymond meg alapozni zenével, tehát én most arra gondolok, hogy ha valaki jön a streamre, akkor legyen mondjuk Evelyn azt mondja, hogy neki van egy olyan elképzelése, ahol mondjuk egy jávor szarvas járkál a Dunaparton, és azon gondolkodik, hogy most bemászol-e a Dunába, mert hogy öngyilkos akar lenni, vagy pedig végig dugogatja a turistákat. Aha, igen, nyilván ez az első ötlet, ami így eszembe, hogy zene kapcsolatban. El sem tudom képzelni, hogy ebből zene hogy lesz. Simán, sejtelmesen, szomorkásan indul, ahogy járkál a jávor szarvas. Csörögnek a kavicsok a patái alatt. Igen, és tudod, ezeket így kis nyugis zenében megvalósítani, és akkor hirtelen, amikor tudod, így oldalra néz a jávor szarvas, hogy meglátja. Várja, nem is, turisták, és egyszer csak a cselló, elkezd tudod, kicsit ilyen szápás zene. Júj. Na, tehát ilyeneket megvalósítani, nem ilyen elvetemült hülyeséget, csak akinek van egy vizuális, egy lányka járkál az erdőbe, az amúgy kurva érdekes, hogy régen a Twin Peaks zenéjét, az konkrétan így írta meg Angelo Badalamenti, hogy a David Lynch-el, ugye, aki a sorozatnak a rendezője, összeültek, és ott ült a zongoránál Angelo. És akkor mondta a David Lynch, hogy és képzeljünk el egy lányt az erdőbe, hogy ott mászkál szomorkáson, és közben elkezdte játszani az Angelo a zongorán, de konkrétan az a zene belekerült az a sorozatba, és olyan gyönyörű melódiát írt ezáltal, hogy amúgy ez szerintem kurva jól működne egy streambe, hogyha lenne több néző, és mindenki hozzátenne valamit. Mostanában mi megy Suno AI-jal valamit írunk közösen, vagy valami. Igen. Az megvan, amúgy elmentetted? Az megvan fönn, aha. Nagyon jó. De mindegy, tehát hogy ilyeneket is lehet csinálni. Akit esetleg érdekel ilyesmi, az jelezze nyugodtan kommentbe. Érdekel, mert el nem tudtam volna képzelni, miről van szó. Én tegnap este leültem, még hazaértem munkából, leültem így zenélni, és olyan jó, ilyen filmes zenét így elkezdtem így komponálni, és tök jó ilyen, nekem nagyon bejött. Tartozom most így egy vallomásra, hogy ez így a filmes zene szóba kerül, meg ez is megmotivált. Nem csak azt láttam, úgy bármit, gitárzenét is. Hogy basszus, én még nem láttam a Twin Peaks-et. Jó, akkor itt vége a podcastedek, végleg. Jó, akkor keressük az új Evelyn. Nem, meg fogom nézni, csak én nem futottam még össze vele, pedig annyiszor kerül szóba, és most már muszáj leszek megnézni, mert a zenéjét megmutatom, és meg fog nyerni. Jó.
Engem már megnyertek, szóval csak nem jutottam el még nem, a zenét meg kell megvalósításig. hallgatnod. Megfogom. Megfogom. Munkatársai beszélgettünk Meg még fogom régen. nézni. Már tudom, hogy lezártuk a podcastet, de ezt még elmondom gyorsan. Tehát munkatársai Hadd zárjuk a beszélgettünk. podcastet ma. Ez a tudod, amikor a telefonban, megyek már, jó, Megyek már. szia, jó, Nem köszöntél el még most. igen. Jó, szia, jó, teted le, nem, teted le. De hát tudtam, hogy nem teszed, de. Ja, jó, megyek most már, szia. És akkor így beszélünk a munkatársal meló közben, és tudod, így sorozatok, hogy a Twin Peaks-et ismered? És akkor tudod, így ismerős, vagy a munkatárs így egybe odaszól, zenét írta Angelo Badalamenti. Jaj, amikor beég a szinkron, meg a hasonlók, igen, ez nagyon jó. Istenem. Jó, meg fogom nézni, Helyes. Nekem nagyon megvan. érdekel amúgy, csak Nekem nem tudom, megvan, hogy került a harmadik el. évadot kerüljed, de első kettő az Jó, jó. minden, nyilván nem fogom kihagyni, megőrülnék, ha kimaradna egy rész. Ott Akkor fogsz agyalnék megölni, hogy a rajta, harmadikot megnézem, mert semmi értelme nincsen az első kettőhöz képest. Majd kitalálok akkor jó befejezést. Azt szoktam, ha elszúrik. Olyan is. Nem hallottam még, hogy mit szoktak? Van ilyen mondás is, hogy véged lesz, mint a Twin Peaksnek. De hallottam. Lehet, hogy ez majd is akkor tudni keltette fogod. fel a kíváncsiságomat. Jól van. Na jó De van. most nem csinálnak újat? Már volt új. 25 évvel később rendezték meg a harmadik évadot. Ja, azért És a történetben is 25 év telt el. Ugyanazok a szereplők, tehát az úgy az szinten kurva jó, csak a történet lett eléggé más, elbaszott. Na mindegy. Na jó van, köszönjük szépen még egyszer mindenki. Jó, És nem még egyszer. megyünk most már. Igen, sziasztok, Én már először akarom megköszönni mindenkinek, hogy meghallgatott, de már azt is úgy mondom, hogy még egyszer köszönjük. Igen, és még egyszer sziasztok. Jó, tehát köszönjük szépen mindenkinek, és a kommenteket, meg a lájkokat nagyon szépen köszönjük, meg hogyha követitek az oldalt. Valaki diszlájkot akar nyomni, a szíve joga mindenkinek. De ne, Lici, ne. Az is építő jellegű kritika. Amíg nem kurva anyáznak, addig nincs baj. Tehát figyelj, diszlájkot lehet nyomni bárkinek. De miért? Hát mindenkinek szíve joga. Jó van. Mondjuk nekem jobban tetszett, amikor csillagokkal lehetett értékelni. Az úgy konkrétabb volt. És építő jellegűbb. És diszlájkot nyomni könnyű. Ez szar. Hát figyelj, ez is olyan most, aki diszlájkot nyomanak, jó, nem tetszik, aki lájkot, annak vélemény. tetszik. Én nem nagyon láttam még YouTube videót, amit diszlájkoltak. Én már láttam. Az nagyon megosztónak Én már láttam is, kell meg én már lenni. csináltam is. Jó, igen. Nem tudom. Jó van. Na jó van. Nagyon szépen, köszönjük szépen még egyszer mindenkinek akkor a figyelmet, és akkor el is tűnünk. Jó, sziasztok! Na, jók legyetek, legközelebb találkozunk. Sziasztok! Kellemes őszt mindenkinek! Így van. Meg jövőre is jó fesztiválozás. Ja, készüljetek. Ja. Sziasztok! Nem akar leállni a felvétel. Tényleg nem akar leállni a felvétel. Maradjunk.